A nyári időszakban minden évben megugrik a közlekedési balesetek száma. A hőségben nő a vezetők reakció ideje. Ráadásul az iskolai szünetek alatt egész nap tele vannak az utak, rengetegen indulnak pihenni autóval. Ennek kapcsán szeretnénk felhívni arra a figyelmet, hogy mindig legyenek körültekintőek, mindig közlekedjenek figyelmesen, hiszen hogyha mindenki a szabályokat betartja, akkor a balesetek nem történnek meg. Sajnos a tapasztalat azt mutatja, hogy ez nem mindig van így, hiszen a nyári nagy melegben számos ember nem képes annyira koncentrálni a közlekedése során. Ezért, hogyha úgy érzi valaki, hogy hosszabb útra indul és elfáradt, akkor mindig álljon meg. Menjen néhány kört az autója körül, beszélgessen családjával, esetleg fogyasszanak el egy üdítőt, vagy egyenek meg pár falatot, és ezt követően folytassák útjukat. A rendőrség szóvivője szerint a koccanásokért jelentős részben a nyári időjárás okolható ebben az időszakban. A forróságban ugyanis nehezebb koncentrálni. A szakember azt mondja, aki teheti, utazzon tömegközlekedési eszközzel. Fontos az, hogyha valaki nyaralni indul, és az autóval közlekedik, akkor sohasem hagyja benn kisállatát a kocsiba, illetve hogyha esetleg egy rövidebb bevásárlást tervez, akkor a gyermeket se hagyja ott az autóban, annak ellenére, hogy ő esetleg elaludt. Nagyon szépen megkérünk mindenkit, hogy ezeket az apró dolgokat tartsák be, hiszen a nyáron nagyon rövid idő alatt felforrósodhatnak a járművek belső terei, ami egy szaunához hasonlóan forróságot eredményez, és rövid időn belül, aki nem bírja ezt a forróságot, akkor meg is fulladhat az autóban. A szakember szerint az is fontos, hogy ne hagyjunk az ülésen vagy olyan helyen robbanásra alkalmas tárgyat, például öngyújtót, ahol azt a szélvédőn beszűrődő fény felmelegítheti.